Sziasztok! Ebben a videóban a Primitive War című filmről fogok beszélni a napokban megjelent előzetes kapcsán. Őszintén szólva én az égvilágon semmit nem tudok erről a sorozatról. Annyit tudtam, hogy van belőle képregény, meg láttam rajzokat a benne lévő dinókról, amik egyébként nagyon tetszettek, de kb. Ennyi. És most, hogy láttam az előzetest, és az emberek kicsit többet beszélnek róla, a fejemhez kaptam, hogy basszus, ez engem miért nem érdekel soha. Szóval utána olvasva kiokosítottam magam a témában a Geek Island cikkjének köszönhetően, és a felvezetésben a hozzám hasonlóan Primitive War jelenséget nem ismerő nézőknek összefoglalom az ott olvasottakat, hogy még többen megismerjük a sorozatot. A Primitive War egy dinós, sci-fi horror regény, amelyet Ethan Pettis írt 2017-ben. Szóval ez egy nagyon friss franchise és elég népszerű is, hiszen azóta jelent meg hozzá több folytatás, és még képregények is, valamint létezik egy belőle készült társasjáték, illetve játékfigurák kiadását is tervezik a jövőben. A könyvek egytől egyig remek értékeléseket kaptak, és bár vannak benne áthallások a Jurassic Parkkal, mégis tud egyedi lenni és megteremteni a saját kis univerzumát. Én nem vagyok nagy könyvmoly, még ha érdekel is egy könyv, akkor is nagyon nehezen veszem rá magam, hogy elolvassam, de ezek után valószínűleg be fogom szerezni ezt a sorozatot. És egyszer el is fogom olvasni. Idén érkezik ebből egy filmadaptáció, ami ha a könyvek tónusát követi, akkor nem lesz egy gyerekbarát alkotás, de hát tudjuk, hogy a Jurassic Park filmadaptációja is merőben eltér a könyvtől, és sokkal kevésbé brutális, mint az. A regény története dióhéjban annyi, hogy a vietnámi háború idején egy amerikai egységet kimenekítő misszióra küldenek, amelynek keretein belül egy rejtélyes létesítményt is meg kell vizsgálniuk, amit az orosz hadsereg működtet. A küldetésben résztvevő katonáknak csak arról felejtenek el szólni, hogy a dzsungel tele van dinoszauruszokkal. Nagyon egyszerű sztori, de egy könnyed akciófilmhez szerintem ez bőven elég. Az előzetes pár napja jött ki a filmhez, és a hangulata szerintem rendben van. Szeretem a háborús témájú filmeket, és így dinoszauruszokkal vegyítve kicsit turok hangulata is van. Van pár kép, ami Jurassic Parkos jeleneteket is idéz, például ez a magas fűben sétálás, és a film tagline-ja is odaszúr kicsit a Jurassic szériának azzal, hogy ez nem csak egy séta a parkban. Ezzel utalhatnak akár arra is, hogy sokkal véresebb lesz nála. Viszont azt mindenképpen szeretném leszögezni, hogy ne várjatok egy Jurassic minőséget ettől a filmtől. Már az előzetesből is látszik, hogy közel sem dolgoznak akkora büdzséből, mint egy nagyobb hollywoodi produkció, a CGI itt-ott nagyon leugrik a képről. A dino dizájnok, amiket láttam eddig az interneten, nekem nagyon tetszenek, bár ezekből itt az előzetesben csak a Utahraptorokat látjuk, meg talán egy Spinosaurust. Azért mondom, hogy talán, mert a regényben nem szerepel ez a faj. Van benne viszont Kaprosuchus, ami egy ősi krokodilfaj, és sok helyen láttam is kommentelőket, akiknek meggyőződésük, hogy ez egy Kaprosuchus, mert a regényben ugye az van. De ez itt sokkal nagyobb annál, és emiatt, meg a fejforma miatt én biztosra venném, hogy ez bizony egy Spinosaurus. Méghozzá egy jól kinéző Spinosaurus. Kicsit Jurassic Park 3-as. Jól eltalálták a dizájnt. A raptorok sem néznek ki szörnyen, bár minél tovább nézem őket, annál jobban érzem azt, hogy valami nincs rendben velük. Talán a foguk túl nagy, vagy nem tudom. Illetve a testük nagy részét toll fedi majd, és azért köztudott, hogy tollakat, szőrt, hajat nagyon teljesítményigényes és nehéz úgy renderelni, hogy jól nézzen ki. Például a Prehistoric Planetben és a Dominionban lévő tollakat nagyon jól megcsinálták, de félő, hogy ennek a csapatnak nem áll rendelkezésére az ehhez szükséges háttér. Szerintem pont emiatt leginkább sötétben mutatják majd őket. Persze ez nem kell, hogy azt jelentse, hogy rossz lesz a film, sőt, én drukkolok neki, hogy sikeres legyen. Jó lenne, ha egy másik dinós franchise is meg tudná vetni a lábát a Jurassic mellett, mert a konkurencia jót tesz. És nagy szükség lenne egy olyan franchise-ra, ami erres besorolású és naturalista módon félelmetesen ábrázolja a dinókat. Bízunk benne, hogy így lesz, de azért kezeljük a helyén ezt a filmet. Nekem az előzetesből átjön a hangulat, és szerintem egy tök oké film lesz, viszont egy erős közepesnél azért jobbnak kéne lennie, hogy egy esetleges következő részre nagyobb büdzsét és több bizalmat kapjanak. Nektek hogy tetszik az előzetes? Várjátok már a filmet? Írjátok le a kommentekben. Sziasztok!